hogyan lesz a vezetőfülkéből amerikai konyhás nappali. Az első dolgunk, hogy hátrafordítjuk az üléseket. Ahhoz, hogy az ülést hátra tudjuk fordítani, először teljesen előre kell tolnunk, és utána egy kar meghúzásával tudom hátrafordítani. Visszatolom, és ugyanezt megcsinálom a túloldalon is. Ha nagyobb helyet szeretnénk csinálni magunknak a kanapénál, akkor az asztalt ezen a sínen előrébb tudjuk mozdítani. Ehhez annyi dolgunk van, hogy ezeket a biztosítékokat kioldjuk, egyiket, másikat, és utána le tudom emelni a sírról, és odébb tudom tenni. Ha ezt megtettem, akkor utána a biztosítékot újra vissza kell nyomni, és innentől rögzítettük az asztalt. Ha szeretném az asztallapot megnagyobbítani, akkor egy bűvös kar meghúzásával ki tudom hajtani a toldalékot. Ez pár helyen így fixen megakad, beállítom oda, ahova nekem kényelmes, és már indulhat is a vacsora vagy a kártyaparti. Ha kipróbálnád, bérelj lakóautót tőlünk!